Motto. Idézett egy Balaton Akali kocsmában lévő horgásztól. Tegnap kimentem 1:30-kor. Fogtam egy cigánypontyot, egy olyan feketét, nagyot, 38-asat. Húztam, iszonyat nagy volt, húztam, amíg ment. Nagynak tűnt, de ahogy húztam kifele, egyre kisebb lett. Vissza kellett dobnom. A Duna, mint Houdini, ami minket kettészel. A két hang közti szünetjel, egy elfeledett testékszer, állandó szobatárs, ki albérletet nem fizet, kiben kis halként úsztunk annó ott, ahol beeresztik a szennyvizet. Ravasz orvforgászok horgai közt ment a szlalomvakon, csámcsogtuk ezer évig a mennyei mannának hit szaron, majd megvádoltuk, hogy a jövőknek ő nem egy híd, hanem egy fal, ezért kiugrottunk a Dunából belőle 15 millió megvezetett budai alsó rakpartra vetett hal. Ráegtek, jól megremegtek az elsüllyedt emlékeket őrző éjszakai fények. Alatta a kék Duna keringőre hullámzó folyónk, amit sose láttunk kéknek. Azóta mereven állva a két parton már a berozsdásodtunk, és a hal vérünkbe ivódott a nyomva tartott megosztás gombunk. Mert te budai, én pesti, te pesti, én budai. A tiszai halak jobbak, lófasz, csak a dunai. Ott bitis, itt stones, itt munkások, ott polgárok, itt versek, ott zsoltárok, itt művészek, ott fontárok. Mind a két oldalon a saját szálkáikat eszik, fehér cápáknak öltözött, jelentéktelen kis tetszik. És bár közelről is mindkét oldal ugyanolyan piszkos, soha nem hinnék el, hogy ők nem jobbak a túlpartnál, na az biztos. Mert de jó, hogy mi itt vagyunk, a túloldalt a koppányék bogányok, de jó, hogy mi itt vagyunk, azok túloldalt rosszabbak, mint a románok. Egymás szintjük szemről rettegve, hogy mi van, ha az igazság éppen odaállt. Már fel se ismernénk a tárcánkban az éremnek mind a két oldalát. Mindig valami ellen hajt a lelkünk, fokozatosan, lassan megszűnt. Nincs autószép, csak egy darab fájl, és folyamatosan arra mentünk. A Bétel, mint egy kacsázó Dunakavics, a víz alatt halkan eltűnt. És lettünk egy megosztott mappa, tele vírussal, akár a mindenkori parlamentünk. Mindkét part azt is sokkal, de sokkal jobban tudja, hogy ki a legalkalmasabb arra, hogy mi hamarabb elnyomja. Mert logikusan végigvéve képleteket, számokat, bárki csak az ne, aki véletlen, akit véletlen a túlsó part támogat. Mert ez itt a jobb, az ott a bal, mindenből csak felett. Az egyik nyugatra szökne, a másiknak istennő lett kelet. Bal, jobb, félig tele pohárból ivott fáradt antilét. Így lett ez a föld a maga nemében fáradt lambidék. Egy Dunavízzel átázott félpár nájkib a billegbe. Sírunk, kísérőt a vodkánkhoz a Cry Me a Riverre. De ha egyszer az egyik oldal hazárulónak nevez, odaállt mindenkit, és majd odaállt is valaki, ugyanerre a rigmusra majd rázendít. Hirtelen megremeg majd a télidő a Duna felett, és előjöhetnek a zavarok, és csak egy Margit hídon lerobbant négyesnaposban ülnek majd az utolsó megmaradt igaz magyarok, kik hirtelen másképp is dönthetnek, mint a szennyvizes halak. Újra hídnak gondolhatják a feketéből a feketébe tartó híres nagy halat, és élőben látná az érem két oldala, hogy miért kéne váltani a közegén egy picit, és együtt ugranának egy passzon nagy fejest a Dunába, csak hogy elszívjanak a folyó közepén legalább egy 100 cigit.